Már az első félidőben kialakult, íme az első gól, egy Xavi által eladott labda, Reyes előbb Iniestát, aztán Busquets is kicselezi, és utána fantasztikus labdával futtatja Forlánt 1-0. Hát mondhatnám azt, hogy tökéletes, ugye itt az eladott labda után nem zárnak össze jól a Barca középpályásai, hát ez azért várható volt, hiszen még egyszer ismételjük meg, hogy Keita már nem volt a pályán. Így van. Így egyedül maradt Busquets, hogy itt látod, hogy Iniesta mellett elmennek itt Busquets, és inkább visszafogja magát, Puyol mögé meg befutnak. Azt tudjuk, hogy Puyol nem a gyorsaságáról híres. Úgyhogy ez egy nagyon szép gól, beszélünk a pozitívumról. Több ilyen jó kiugratása is volt egyébként még a meccsen az Atleticónak. Itt pedig egy szép szabadrúgás, a 23. percben Simão Sabrosa a gólszerző. Hát szép szabadrúgás, de nagyon kívülről, érzésem szerint fölöslegesen lépett be Valdés közepe felé, és nem ér vissza, pedig hát továbbra is azt mondom, hogy azért az ilyet védeni kell. 2-0 volt a 27. percig, de akkor Ibrahimovic révén egy szögletet követően szépített a Barca, újra szoros lett tehát. Ott volt középen egy nagy párharc, amiből tovább csorgott a labda, így kerülhetett oda Ibrahimovic, itt ez a sorsdöntő kép, ez a 4 ember összeugrása, és egy szerencsésen pattant tovább. Ez pedig már a második félidő. Xavi emel, Iniesta nem veszi át tökéletesen, és végül Ibrahimovic elől Perea el tudja rúgni a labdát. Hát még a második félidő elejében volt némi ötlet a Barcelona játékában, csak nem jött össze semmi. Itt viszont egy Agüero szóló, Pujolt még nagyon becsapja a végén, íme, aztán viszont Víctor Valdés véd. Szépen csinálta ezt a szólót. Itt egy picit rövidebbet húz, akkor már ott egy zicser. Még ezt is nagyon jól megcsinálja Pujollal szembe. Itt a rövid fölső, az lett volna a játék szerintem, akkor eldőlt volna a meccs már itt. Egy Atletico szabadrúgás, Újfalusi és Víctor Valdés megint a rövid saroknál. Hát erre inkább azt mondom, hogy egy szerencsésen kialakult helyzet. Újfalusi kihozta belőle a maximumot, nagyon onnan kapuba találni nem nagyon lehet. Aztán végül már a 90. perc elején még a Barcelonának adódott egy egyenlítési lehetősége Messi révén, aki valóban a második félidőben nem igen volt látható. Ez viszont egy jó lövés, csak kifelé kanyarodik a labda. Mindenesetre aggasztó egy picit, hogy sem Ibrahimovic, sem Messi nem játszott extrán, nem játszott jól, Xavit le kellett cserélni.